There's a distance between us. It's getting hard to reach out. Haven't seen you in seasons, but all I hear is your voice. I know my limits, you can break me down, but I'll stay till the finish line. And I've been counting minutes for quite some time now, just to see you again. And I've been counting days to get away, to see you again, see you again. Been fighting ways to get away, to see you again, see you again. We got millions of reasons to let it all go. Hope we're not too broken. I know I'm not always strong, and I've been counting days to get away, to see you again, see you again. Been fighting ways to get away, to see you again, see you again. Na sziasztok, már meg nagyon jó a szélzaj, tehát... Háló, van fiam! Na, a helyzet az, hogy amikor jöttünk, hogy idő volt. Akkor miért mondjél bele? Azt a kurvat megkátpillantott, bassz meg. Tehát mi is a legjobb időben jöttünk ki, akkor még sütött a nap volt, vagy 20 fok körülbelül, vagy 30. Aztán most meg fölnézünk és nézzétek meg milyen az ég. Hát, Tök szép, nem? Nem tudom, nem tudom mennyit lehet majd hallani egyáltalán ebből a szélzaj miatt, de hát... Tudjátok azt, hogy nem lennétek itt velem. Ebből egy csők na szó. Hallgassátok? Na jó, nem tudom hallani, egy dörög az ég. Tehát sietünk gyorsan felmegyünk oda a kilátóhoz. Utána csinálunk egy új képet a Facebookra. Várj, hallgassátok. Bocskorog a gyomlom. Fölmegyünk, a fölút amúgy körülbelül fél óra. A lefelé út az már csak 10 perc, mivel olyan úton jövünk. Hát rendes úton, nem pedig ezen a földúton. Tehát ilyen úton megyünk egész végig föl. Tök menő amúgy az úton minden. És fölmegyünk, megmutatom milyen a kilátás. Jövünk egy-két képet, levelek kéne már új Facebook profilkép. Nekem meg kéne egy kis kép Instára. És várjatok, ott van... Ott a fa, igen! Várj, nem, ott van, ott van. Ott. Várjál. Nem tudom, faszom fogja tudni, most hol van. Ott elvettétek fasz. Nem tudom, nem tudom látni. Voltál, geci! Hajam nagyon jó. Nekem is, azért hallottam sapka. Meg rakoztam jó. Azt a kurva, de hát jó. Időutat láthatátok, nagyon jó volt. Elején majdnem rossz úton jöttünk.
Tehát majdnem körbe mentünk, amilyen azt mondta, hogy dombon kellett volna fölmennünk. Én kell legyen a hátsó kerék. Ja, a bolondnak feld a hátsó kereke. Nézzétek meg! Összecső, oda nézz, azt meglátod. Ja, úgy. Mindegy. Nem látom, menjen fel az egész. Feldem, mint a faszod. A hátsó piket, a geci, azt jó lenne. Ja, mondjuk, hogy idefejezünk, azért jutott meg engem, nem tudom, lehetett látni. Azért jutott meg, mert látott egy sárga kocsit. Jaj, igen. És mindenki szeretik valaki, aki képzesz Péter, hogyha amikor odaútig, amit a Péter kérnek, látok egy sárga kocsit, üssék meg utána fel. Ja. De hát most majd még bejelentkezek, de hát nehéz tolni. Na felé értünk, tehát az úgy konkrét, hogy elkezdett szakadni az eső egész úton, hogy miután letettem az előző jelenetet, amit láttatok, azután még elkezdett eső egy perccel később. Tehát nézzétek, hogy esik az eső. Nem tudom mennyire látni. Hát szétáztunk terve fel, hogy rövidgatyában vagyunk, meg biciklivel. Méteres kékeresek, ja? Ezt vide. Azt a kurva. Vélemény. Amúgy miatt eljöttünk, milyen hány fok volt? 30 körül? 28 körül. 28 fok sütött a nap, jó idő. Még üzetem lenne azért. Mi? Még üzetem azért van. Bogi! Bazd meg! Ja, igen. Jó elmondod, hogy este fordulám az eső. Ja, mert Bogi-nál kezdett eső, és azt mondta, hogy hozzánk is el fog érni. És elért. Ilyen az idő. Tehát Bogi azt mondta, hogy eső fog nálunk az eső. Bogi? Tessék, Bogi. Bogi, ezért fölmegyek hozzátok, de... Tehát ilyen az idő. Ennyire esik. Akkor rádúszítom, Bogi. És mi, tehát mi valahonnan arra az irányból jöttünk, tehát Mióta? hát arra, ott arra a palackos, tudod? Azt a kurva meg. Tehát ott van az a épület, ami ott rá van zoomolva középen, abban az irányból jöttünk. Ja, az a baszod, hogy gyászszerűség ott hátul? Igen, az leghát, az a palack, ott a gyarmat. És akkor onnan jöttünk mi, mármint úgy onnan mi úgy ott van, abból jöttünk. És akkor megfogtuk, ott végigjöttünk, aztán ott... onnan, ja, arról eljöttünk, ami olyan sárga volt, mint a kurva éjjel. Annál a háznál ott a házat megálltunk, feljöttünk valahol arra fele, aztán onnan felül jöttünk. Onnan arra felül jöttünk el. És nem mondtad, hogy mit mondom útközben. Olyakat mondod útközben, hogy mindjárt beszarok. Még annyi lesz, hogy még nézzünk, csinálunk pár képet, ugye Levinek akkor. Meg Arpa, hülye vagy? lehetséges, mert nekem is kéne. Csak hát nem biztos, hogy ilyen időben jó, mert Instán kéne pár képet csinálni. Meg Facebookra. Velünk. Hogy? Nem lesz például, hogy azt. Ez para. Fölvetjük. Nem. Tehát ennyire para senki. Na még körülbelül itt leszünk egy olyan... Nem tudom, megvárjuk még eláll az eső. Tehát már kezd úgy lecsillapodni, de nem tudom mennyire látjátok, hogy még milyen az idő. Nem tudod, a cipő az kurva szép. Volt, hogy mindenki is fehér geci. Körülbelül ilyen az idő. Megvárjuk még eláll, aztán akkor csináljuk a képeket. Aztán ja, utána indulunk haza. De addig még úgyis bejelentkezünk, vagy jelentkezek. Így, nehetek balfaszok. Az egy kurva helyzet, hogy már lent voltunk a hegy alján, hogy mentünk le. Nekem vissza kellett jönnöm, ugyanis jöttem ezt ezen a baszott nagy dombon
oda lefele, és nem fogott a hátsó fékem. Első féket meg inkább nem húztam be, és nem fékeztem, és a biciklinek a kormányáról ott volt a biciklizár, benne a biciklizár kulccsal, és a biciklizár kulcsom kiesett, és nincs meg. Tehát, és az a probléma, hogy még a zár sem az enyém, a biciklizár. Tehát, hogy én ezt nem találom meg, nekem végem van, mint a kurva ért, és azon, hogy nem találom. Fogam sincs, hol esett ki. És ugye ezt közöm otthon, engem kinyírnak. Mert csak kölcsönben volt nálam. És egész mint a kurva élet, mert a buzi eső esett. De most oda le, és eddig ennyit tettem meg ott. Szóval... Amúgy jó volt a kis domba kilátó. Rég voltam itt. De jó ez. Jó volt ez. Na még találkozunk. Az érzés, mikor lejössz azon a kurva nagy dombon, vagy hegyről, ott a kilátó, és ez a hegyről jössz le 40-nel a dombon. És az egész pofát csupa saras lesz. Plusz a ruhám, a gatyám, a lábam, minden csupa merő sár, még a kezem is itt csupa sár, még azt nem tudom, hogy látjátok-e, ez a kezem is itt csupa sáros. Minden, tehát látjátok az arcom is, még a biciklis csupa sár lett. Kurva jó. Viszont az eltűnt. Meghalt. Én már vagyunk, hogy nagyjából megmosogattam, viszont megvan... Annyi volt, gyereknek kiabáltam, hogy hol van, tehát nem hallottam, ő is kiabált, annyit, hogy fékez, aztán kiderült, hogy azért, mert belerepült az árokba, bassz meg! Nem bejött, bicikliz, de első fékkel! Tehát a hátsó fékkel nem működik, kerekének a hátuljá van ferdülve, megfogta, azt bedobta a biciklit az árokba, vagy hova. Bebaszott engem a csalám közé. Tehát, ja. Most komolyan kérdezem. Várj, szépen. Milyen szép saras vagy, bazd meg. De valahogy megettél sérülve? Összeszóldom talán, de fasz tudja. Rámat, azt leszarom. A bicikli az hol a baja, mutasd meg. Alapozatál kell, hogy ez tök mindegy, hátsó fék van elfeledőbb, azt ennyi. Nem, most ez a váltó meghalt legalább? Nem, jó. Na de, ez így ennyit van, vagy megpróbálom még hazaküszködni. Tehát még olyan út vár, még olyan út vár ránk. Ez a kilátó jó volt, szép volt, de legközelebb olyan időben jönk, amikor nem szakad az eső. Nem, legközelebb akkor jövünk, amikor már jó a bicikl. Tehát így is eljöttünk, volt 30 fok, nem esett az eső. És akkor itt bejelentkeztem, nem, ott jelentkeztem be valahol. Elindultunk és akkor elkezdett esni az eső, de most hazamegyünk, mindenkettünk szépen letusol. Aztán majd jelentkezek. Még jelentkezek, aztán a csatornája... Már új szuvenír! Na, a csatornája a leírásba. Iratkozzatok fel, nem is videózik. Igen, figyelj, ahány feliratkozó, annyiszor fogok meggyógyulni rá. Ja, tehát ennyit volna, hogyha tetszett esetleg az ott a kilátót, fönt akkor dobjatok egy lájkot. Aki akarja látni, hogy mekkora testem, az rohadjon. Iratkozzatok fel rá, illetve a másik csatornája van még mindig a leírásban. Aztán sziasztok! Ja, amúgy nem akarok hívni mentőt.